Ismételten itt vagyunk. Hogy lett a RAW-ból TB70? Hát úgy, hogy a RAW az ott van a csomagtartóban, a kocsiba. De a kérdésedre komolyan válaszolva, hát úgy lett belőle TB70, hogy mint az előzetes videómban mondtam, hogy nekem 2 darab brand van, amit szeretek, az egyik az SAB, a másik az Align. És most már ugye elérhető normálisan a TB70, ezért megvásároltam, mert flotta cserét hajtottam végre, köztes méretet megszüntettem, és akkor van 2 nagy, a TB70 meg a RAW, mint a Forma 1-ben a király kategória, és akkor a 470 továbbra is gyakorlós trénergépnek van. Mennyire volt nehéz összerakni? Volt-e buktató az összerakás folyamán? Összerakás tekintetében én nem éreztem semmilyen nehézséget. Egyetlen egy dolog volt, ami zavar engem személy szerint, hogy a manuálban az alkatrészekhez nincsen cíkszám megjelölve. Ez ugye mind utólagosan jön ki, mint ez zavaró körülmény, de összeszerelés tekintetében ez sem volt egy szívsebészet. Aki már egy ekkora gépet összerak és nem először, igazából itt nem beszélgetünk innovációkról, tehát mindegyik hasonlít mindegyikre, csak az egyiken 3 centivel arrébb van a csavar, szóval semmi. Ez a gép úgy néz ki, mint egy szuper kombó a narancssárga kabinja miatt, de azért látok rajta különbségeket, tehát valamennyiben mégis más. Elektronikában mit változtattál rajta? Igen, ez ugye a szuper kombó volt, tehát én az eredeti képből indulok ki, amit ugye az Align-tól láttunk, ugye azon volt a top kombó, a szuper kombó és a kit. Ez most a kit akar lenni, narancssárga kabinnal, a 490 kW-s motorral, tehát kit. Tehát az ESC az Contronic rajta. Ebben én nem akarok senkivel sem vitatkozni, tudjuk jó, hogy nagyon drága, de egyet sem vettem újonnan. Mindegyik használtam van, és eddig mindegyik valamelyik helikopteres barátomtól vettem meg. Úgyhogy Contronic ESC van rajta, a gyári Align motorral, teljesen gyári, ugye maga a váz, ugye a főlapát az Align rajta, a gyári 700-as Align lapát. De a farka is más, ahogy... A farkán ugye egy azúr lapát van, mert én úgy gondolom, hogy a piros és a fehér csíkozás miatt pörgés közben én ezt jobban fogom látni, mint a gyárit, de ezzel még érdemben tapasztalatom hosszú távú nincs. Úgyhogy az Align lapát az becsomagolt állapotában otthon van a fiókban. Align lapát van rajta a 700-as. A szervogarnitúra tekintetében egy Nexport garnitúra szervó van rajta. Hát ezt mi itthon úgy tekintettünk rá, mint Kalambó feleségére, mindenki tudja, hogy létezik, de senki nem látta. Érdemben azért próbálom ki, mert a 4 darab szervó, most bruttó kiskereskedelmi árak tekintetében 265 euró volt a garnitúra, míg igaz, hogy azt is használtan kéz alól vásároltam, de gyári, tehát bolti árát tekintve az MKS farokszervó, ami a Ravonban van, az meg 220 euró környéke. Nagyon kíváncsi voltam rá, én úgy gondolom, hogy ez lenne egy kultúrált ára egy szervógarnitúrának. Próbálgatom, mindenféleképpen fogok vele, hát nem azért vettem ezt a helikoptert, hogy a polcon nézegessem, tehát fogok vele mindenképp bőven repülni. Aztán meglátjuk, hogy mi lesz ezzel a szervóval. Természetesen nem fogom lecserélni ezért a többi gépeken ugye Nexportra, hogyha beválik, csak akkor tudjuk jól, hogy ez egy jó irány, és nekem humán halandónak, akinek én hobbistaként ugye repülgetek, nem igazán szerintem nincs akkor szükségünk nekünk 600 eurós szervogarnitúrára vagy 400 eurós szervogarnitúrára, hanem a 250-260 eurós szervogarnitúra is jó. Ha emiatt törni fog a gép, szervó probléma miatt, akkor biztos, hogy fölgyújtom. Ha már az árakról beszélgetünk. Korábban beszéltünk arról, hogy az európai ára a TB70-nek meglehetősen húzós. Miért döntöttél úgy, hogy mégis kifizeted ezt a pénzmennyiséget? Eszem ágában nem volt kifizetni ezt a pénzmennyiséget, azért, mert Európában problémák vannak. Egy nagyon érdekes dolgot vettem észre, és akkor az árakra megint egy kicsit exaktabb választ szeretnék adni, én, mint végfelhasználó. Első és legfontosabb, hogy azt szúrtam ki, hogy az Align-nak a 700-as lapátja, ugye a modellboltokban drágább, mint az Azur 700 vagy a Rotortech 700, tehát jelenleg a legdrágább 700-as lapát. Félreértés ne essék, nem vagyok olyan pilóta, hogy én most kiszúrjam az Align lapát, vagy egy
azúr lapát közti különbséget. Csupán meglepett ez a dolog, de természetesen nem néztem a többi árakat, európai boltok árairól beszélek. Úgyhogy a gépet Angliából vásároltam meg, azon belül már nem először vásároltam, nem is sokadjára, de nem először vásároltam ugye a Helishoptól, és őtőle érkezett, őtőle kértem ezt a gépet. Hogyha már egy nevet megemlítettem, akkor úgy gondolom, hogy korrekt, hogyha még említek meg másikakat. Tehát úgy tudom, hogy Magyarországra ide hozzánk érkezik még TB70, ugyanúgy Angliából. Azt hiszem az AT Models-től is, de az nem biztos, a Midland-től biztos, hogy érkezik. Ugye, nekem ugye jött a Helishoptól, és árak tekintetében végig számoltam, pár százalék tévedés jogát fenntartom. Európában, hogyha most becsatolok egy modellboltba, 1060 euró környéke a kit, ugye, tehát kitről beszélgetünk, 1060 euró környéke, 850-860 euróra jött ki körülbelül az ár. Tehát van közte egy cirka 200 euró, az nagyságrendileg, hát nem tudom, segíts, 25% lehet így, hogyha föntről lefelé számolom, akkor 25, igen, akkor 20, ha lentről fölfelé, akkor 25, igen, tehát ilyen 20% különbözetről beszélünk. És tegyük hozzá azt, hogy ez a magyar áfával és az európai vámmal. Ha jól emlékszem, igen. Jól emlékszem, igen, ugye ez a magyar áfával, ebbe a szállítási költség még nincsen benne. A szállítási költség szerintem meg nem rentábilis, arról beszélgetünk, hogy most 15 euróval többet kell kifizetnünk, ha már kiperkálok 1000 eurót egy gépre. Tehát azt szerintem annak nincs értelme. Szállítás szempontjából meg 9 naptári nap alatt érkezett meg Angliából, hát most... Ha Amazontól rendelsz, akkor is 7 nap Németországból, tehát nem szignifikáns a különbség. Van úgy, hogy országon belül az ember rendel, és nem érkezik meg csak 2 héttel később, tehát nincs miről beszélgetnünk, mert ugye, hogyha Nyugat-Európából rendelek meg bármit, az is, hát persze az megint ugye raktári készlet és bolt hozzáállás kérdése, tehát 3 naptári nap, 4 naptári nap, vagy 6 hét, nincs értelme a szállítási időről beszélgetni egyébként. De akkor, ha jól értelmezem, a matematikai része tök mindegy, hogy az AT Models-től, a Midland-től vagy a Helishop-tól, bármelyiktől rendeled meg a helikoptert, ugyanannyira jön ki, az a 20% az európai árakhoz képest ott van. Teljesen mindegy. Tehát teljesen vadidegenként, hogyha most ugye Európába, mert ugye Anglia ugye tudjuk, hogy kivált ugye az Európai Unióból, teljesen mindegy, hiszen ugye nettó árban föladják Angliából, az ugye a futár szállító szolgálattal érkezik, ott ugye vámkezelési eljárásra kerül a termék, és talán annyit korrekcióznék, hogy ugye a 20-27% áfa tartalom miatt, hogy akkor nem 850, hanem 865, tehát 5%-ot a 850-re számoljunk rá, mert az lesz a vámkülönbség, az 1060 euró pedig szerintem az viszont 27% környékével számoltam, mert azt hiszem annyi, de megint dobálózunk 10 euróval, teljesen felesleges. 10-15 euróval dobálózunk, annak nincs értelme, a 20%-nak már sokkal komolyabb értelme van. És ugyanúgy, tehát rendesen megjön, de akkor is fent marad, tehát bármit is csinálunk, akkor is megmarad a 20% árkülönbség. Nagyon sok szerintem, annak tudatában, hogy az egy 12-es, 5000-es csík ára. Tehát az sok. Bármi egyedi trükk, amit te a helikopteren alkalmaztál, tuning, változtatás? Hát tuning vagy változtatás én így nem mondanám. Itt kitérnék egy pillanatra, hogy nekem egyetlen egy nagyon fétisem van, még a 470 plastikomon is van fönt, ugye nekem biztonságérzetet ad, mint a Flybarless rendszernél a Rescue funkció. Az az, hogy ugye van egy kondenzátoros backup a 470 plastikomon, a Ravon is van ugye egy 3x50 mikrofarados kondenzátoros backup, ezen pedig egy Scorpion PowerGuard van rajta, egy 2 cellás genszésszel. Ennyi igazából, mert ez volt otthon. Ezt raktam rá, vagy ezt vettem annó annak idején, úgyhogy ez így sikerült. Tehát nagyjából ugye 200 euró egy csík akkumulátor, most 8 csík az 1600. Egy helikopter ára, jóformán egy kicsit kerekítgessünk, és hogy szebb legyen az ember lelkének, akkor 2 darab TB70 ára, de legyen az, hogy akkor 8,5 csík akkumulátor, egy 2 darab TB70 ára, ugye a 2 darab gépre lebontva. Ezért én ugye azt csináltam, hogy kint a helyszínen töltök autóról,
inverterrel fogok tölteni, hogy ugye meg tudjam tölteni 2C-vel az akkumulátorokat. Inverteres megoldás lesz, és így dupla, tehát van 3 csík 12-essem, és ugye 2 oldalas az akkumulátor, most mindegy, bal, jobb oldalán, alul, fölül, tehát az egyik felén az akkumulátor csíknak a RAV-nak a tálcája van, a másik oldalán pedig a TB70 tálcája. Aki ezért megszól, igazából marhára nem érdekel, szóval én ezt a megoldást választottam. Na jó, de a TB70-hez még nem nagyon van tálca alkatrészként. Ezt hogy oldottad meg? Hát amikor én ráálltam erre az ügyre, akkor még nem volt tálca. Én úgy láttam, hogy jelenleg Európában még nem elérhető az akkumulátor tálca, de Angliában már elérhető, tehát már stock. De konkrétan egy héttel ezelőtt még nem volt sehol. Úgyhogy 3D nyomtatva lett. Gyula barátom lemodellezte a gyári tálcát, és megkértem, hogy PLA-ból nyomtasson hozzá tálcát. Mivel 2 oldalas az akkumulátor, szerintem nyugodtan nagyon lehet vele valakit ütni, olyan masszív ugye 2 oldalasan. Mennyire volt nehéz beállítani a helikoptert? Igazából annyi, amit mondtam, hogy kb. 3 centivel van arrébb az egyik csavar, mint a másik csavar. Tehát beállítani, összeszerelni egy kaptafon már, tehát itt nem beszélgetünk innovációról. Semmilyen gyártónál sem, tehát máskülönben már nem helikopter lesz belőle, hanem Drón. Vagy autó, vagy bicikli. Szóval ilyesmi nincsen, ugyanúgy én személy szerint továbbra is a Spirit GT-t használom, amivel elégedett vagyok. Beállítottam ugye szárazon a gépet, nyersre, hogy ugye felszállok vele, és utána jön a finom hangolás, giro, agilitás és fordulatszám eltalálása. Hát nagyon nagy malacom volt, az igazság, mert életemben először sikerült az, hogy az első akkumulátor csíknál 3-4-szer szálltam föl meg le, és akkor úgy is volt vele, hogy kész. Most már csak az agilitással kell még játszani, de úgy gondolom, hogy azzal sem. Tehát amikor utolsó repülésem volt a géppel, akkor nagyon jó volt az agilitás a számomra, az én kezemnek, úgyhogy nyertem a lottó kategória. Ha most kellene döntened, mert muszáj dönteni, TB70 vagy RAW? Hát, erre nagyon egyszerű válaszolni, nem vagyok szponzorált író, hát én eldönthetem, hogy melyiket választom, és én mindkettőt választom. Mert flottát cseréltem, és ezért van ugye a Forma 1 király kategória, a király kategóriában egy TB70-em, meg egy RAV-om, ezek tetszenek nekem. Én nem akarok választani a kettő közül, nem is érzek exakt különbséget, annyi, hogy egy icipicit súlytalanabbnak érzem a TB70-et, de mivel a repülési tudásom olyan, amilyen, nincs érdemleges különbség a két gép között. Ezért vannak a profi pilóták, Bert Kammerer, vagy még sorolhatnám, akiknek az a dolguk, hogy hirdessék a brandet. Nekem nem ez a dolgom, és nem is a repülési tudásom természetesen nincs is azon a szinten, ahogy azt az előző videóban is el lett mondva többször. Tehát nincsen különbség, ez abszolút pofára megy, hogy Ferrari, Lamborghini, de hogyha már beszéljünk azért olcsóbb, BMW, Mercedes, Audi, teljesen mindegy ez nekünk humán halandóknak, akik felhasználók. Mindegy, hogy mivel repülünk. Az ügyesebb pilóták, azok lehet, hogy éreznek különbséget, de ott sem mondanám rentábilisnak a különbséget, hogy most valaki azt mondja, hogy na ez jobb. Tehát én úgy gondolom, hogy aki így szögegyenesen azt mondja hogy na az SAB, az XL Power, na a TB70 vagy az Align, aki így szögegyenes ragaszkodik egy márkához, az úgy gondolom, hogy annak akkor szponzorált pilótának kell lennie, mert ezt így kijelenteni nem lehet. Tetszik, kész, pont, tehát tetszik, hogy narancssárga, tetszik a formavilága, természetesen mellé az, hogy egy új gép, hogy van alkatrész ellátás éveken keresztül, ezért cseréltem flottát, mert tudom azt, hogy ehhez a kétfajta géphez bármikor az elkövetkezendő X év során fogok alkatrészt kapni. Ezért döntöttem úgy, és választottam ezeket.